magyar. Kapsz tőle magyar. It's showtime! Hát szeva Ben, hát ne csináld már, hát megbeszéltük, hogy 10-re jössz. Tudom, a playpofat. Insert May monologue here. Arról volt szó, hogy sörrel vársz. Ja, hogy csak ez a gondom. Gyere politikám, hát 1000 éve nem láttalak. Meg nem is találkoztunk. Tényleg. Na gyere, van valami meglepetésem a számodra. Egyenesen a hűtőből. Igen, a sör hűs finomság, ezért a hűtőben kell tartani. Magic. Ha azt hiszed, a háború pokol, még sosem voltál békében katona. Ben Storm. Azaz én. Egészségedre, drága barátom. És volt, készen állsz egy olyan igazi 70-es évekbeli játékélményre? Persze. És a sörre kapcsolatban ezt nem tudtuk garantálni, mert az egész szariszt azt nem tudtuk belesűríteni. Itt van ez a két fantasztikus játék. Mindenek utána, ez ugye a 7800-as az készült, az a kevés játék, ami meg van hozzá, ezért a 7800-as konzolt fogjuk értelemszerűen benyújtani, illetve ami sokkal érdekesebb számunkra most, az ez a bontatlan játék Spanyolországból, amit most szépen fel fog nyiszatolni, és megfelezem neked az értékét. És ha még alá is írom? Hát az gyakorlatilag, ha valakinek el akarnám adni, nekem kell fizetnem, hogy átvegye tőlem. Amit tudni kell erről a játékról, hogy pálváltozat volt rendkívül gyakori, amit Európában szántak, és az NTSC változatért gyakran rendkívül ritka, szinte 100-es értékű játékokat adtak. Aztán egyszer csak Venezuelába egy raktárba előkerült belőle egy rakás bontatlan, és innentől kezdve lement pár ezres értékűvé. Nem lehet, hogy ez a kép a raktárnál készült? Venezuelában a mai politikai viszonyokat ismerve abszolút elképzeltek tartom, és most ki fog derülni, kérlek szépen, ez a gyönyörűséges cartridge, ez PAL vagy NTSC változat. Milyen rendkívül módon izgulok, látom az arcon, hogy te is. Hát ez bizony NTSC, mert láthatólag a zöld színű fű az kék és vibrál feketén. Úgyhogy erre felkészültem egy az egyben. Ez Sebastiannak az Uno kártya, ezzel viszont egy olyan technikai malőr van, amit már az előző kísérletekben észrevettem, hogy valamiért a 7800-as kiköpi, mint a gyerekek a klasszikus BB ételeket, úgyhogy innentől kezdve össze kell raknom a technikát egy pöppet. Vágás. Szóval a helyzet megmentésére most beüzemeltem a párszor már lejtett junioromat, aminek már úgyis mindegy, és láss csodát! Wow, létezik belőle a pál változat, tessék az irányító. Valami probléma van? Ez Sega. És? Ez meg Atari. Hát ez az. És mi ezzel a baj? Hát nem hiteles így, hogy Szegát kapok. Vágási Feri. Egy ilyet adok, az megfelel? Végül is? Mindenki utálni szokta, úgyhogy remélem, hogy te is. Nálad van az, amelyikkel ki tudjuk választani, mint a másodikra menj rá, kérlek.
És voilà! A verzió szépen beállítja a két játékos módot, és te kezdesz egy reset után. Kezdheted. Adok rá egy kis hangerőt, hogy mi is halljuk, nem csak a nézőt. Azért érezd a Tiának a hangzását, azt a kevés hangot, ami eleve hamisan szól, és hogy ebből próbálsz ami zenére emlékeztetőt kifacsarni. Hát Elég nehéz őket lelőni. Ajjaj, ez nem sikerült, megpróbálkozom aztán én is ezzel a dologgal. Ugye felváltva lesz. Így van, így van. Te is tudod, hogy milyen kevés sprite-ot tud ez a gép megjeleníteni, innentől Tessék? rendkívül kevés sprite-ot tud ugye megjeleníteni, és valószínűleg nem ugye egy vonalra kerülhetnénk elég könnyen, ezért úgy voltak vele, hogy inkább akkor menjünk külön. Az ellenfeleket is, mert megfigyelt, soha nem lesznek egy vonalon. Beszalak a tankba, wow! Ez a tank, aminek az érdekesség, hogy ha üzemanyag elfogy, akkor fölrobban. Én mondjuk még ilyenről nem hallottam. Az Ikari Warriors mondjuk szerintem már önmagában a Famicomon se volt egy jó játék. Nem is értem, miért pont erre gondoltak, hogy át kellene vinni az Atari 2600. Nem tudja, emlékszel rá valamilyen formával. Nekem az nem volt meg. Nem volt meg. És igazából csak videókon láttam. Tehát ahhoz képest, hogy egy Atari 2600-as sport, ez mindjárt fel fog robbanni a rohadt életbe. Ki tudok belőle szállni? Nem. Azért nem mernék fogadni, hogy hanyadik pályáig fogjuk ezt a játékot elvinni. Szerettem mindig is, hogy a helikopterek... Nem tudok... Ja, hogy csak ő tud átlőni a falon, ez egy korrekt játék. És miért dobom a gránátot amúgy? Próbáltad már a másodikos gombot? Ja, most ugye egy... Nem tudom, megölt a kapu. Nem, hát a 2600-ason ugye egy tűzgombban, ez a 7800-as játékokon valóban két külön gombként funkcionál, és abban az esetben a balkezesnek már használhatatlan lesz. Én mondjuk így 2006-os játékokat szeretem, nem menték bele a tankba. De nem áll. Nem ér el a lövedék odáig, tehát ne legyünk már igazságtalanok, hogy... De milyen érdekes ilyen körtáncot csinál, mint ami násztánc lenne, nem? Tehát így körbe-körbe, egy párosabbi készülne. Tank is olyan izgalmas színeket hordoz, azt nézem. Hát látszófestés. Még van rajta, masszívan. Hát ugye csak vízszinten se tudod változtatni a színeket, a sprite-ot, tehát nagyon fontos a rasszóba, és ezt láthatod. Na mi van ezzel a tankkal? Hogy valahogy dobtál egy gránátot, nézd meg 98 csak. Tehát valahogy dobtál egy gránátot, rá kell jönnünk, hogy. Van-e valami trükkje ennek a dolognak? Na. Nem volt leírás a dobód? Nem mondom szülességet. Általában nem szoktam. Hát előre ezért nem lennék mérget. Lássuk csak. Na, van egy jótállási papírunk. Ami kb. 100 éve nem lehet érvényes. Hát nyilvánvaló. Aha! Folyamatosan nyomba kell tartani a gombot. Erre nem gondoltam volna. Erre pont nem gondoltam volna. Hát mit csinálsz? Folyamatosan nyomba tartottam a gombot. És akkor így lehet meg... Ja! Téged nem szeret ez a kapu. Igen! De azért vagy... vagy... a régi hangot. Én imádom. Hiányoztat, mint a beöntés. Igen, a langyos fajtája annak is. A zenére alkalmatlan 2006-os, de a hangeffektjét kifejezetten szeretem. Ilyen bedeszül mozog azért, az az animáció, így azért Igen, teljesen kidobálja a vállait. Jó, de próbálkoztak. Tehát én azt mondom, hogy még hogyha maga a játék... Ja, hogy a tankban nem tudnak kilőni. Hát Igen, de fogy az üzemanyagot, és ha nem tudsz kiszállni belőle, akkor meghaltál. És ezt elolvastad, hogy kell kiszállni? Nem. Igen, akkor elmondhatjuk, hogy te igazi férfi vagy, és a használati utasítás az... A smafú, persze, az egy vicc, az egy táj. Ez hogy lőtt kalárba? Hát ez mi volt? Nem is voltam a közelében. Ő másként gondolja. Ez így nem fog el sokáig tartani, hogy ha megölök valakit, az megöl engem közben. Tehát ez a... De úgy toltad, mint Bruce Willis, szóval te is veszettél egy helikoptert. Bár nem egy autóval, hanem saját magadnak. Szét lehet lőni a házakat, na ezt nem tudom. Azért milyen animációja van a szétrobbanó házaknak, nagyon szimpatikus. Szerintem ha hosszú nyomod a gombot, akkor szállít gondolom a tankot. Nagy éve. De már csak 30, nem most már csak 20 másodperc, de ilyen hülyeséget, hogy elfogyasztom, hogy akkor is egy helybe állsz. Baromság. És
meghalt-e? Nem szálltál ki a tankból, mondtad? Hát nem jöttem rá, hogy kell. Miért nem tudnak végtelen ilyet adni? Tehát ez pont az a játék, ami akkor is egy kínszenvedés, hogyha örök életed van, tehát... Ja, amúgy beértelek. Beérem kevesebbet. És game over. És az egészben a legszebb tulajdonképpen ez a game over felirat. Igen, olyan karakteres. Igen. Tehát ez a gép... Aha. Nem. Még adsz neki egy esélyt? Még, hát persze, azért ilyen hamar nem adhatom fel egy ilyen katonai játékot. Ez még igaz. Tehát tőled azért többet várna az ember. Igen, hát most próbáltam a humánus módszert. Azért remélem, sprintelni. azért remélkedek benne, hogy a valóságban nem így szolgálsz, amikor van rá lehetőséged. Na, ez milyen szép mozdulatsor volt részemről. Néha azért azt érzem, hogy tudok valami. Ha tehát eltalálják a tankot, akkor még kevesebb lesz benne az üzemanyag. És így száll ki. Nem, hogy kiszáll, fölrobbantja a tankot, csezdeg. Ez profi nagy. A tank is csak így körbe-körbe mászkál, nekik miért jó? Te hallottál már olyan stratégiáról a hadászatban, olyan formációról, akár körbe-körbe mászkál? Azt járőrözésnek hívják, de itt nem igazán Nem igazán célszerű járőrözni, vagy érzésem, ez végig csak a front. A tankot, hogy összemegy helikopter mellett, még az életben kivétel, hogy légelhárító persze, de... Na, hát igen. Most figyelj, mert most... Ebből a csőből kiindulva az nem légelhárító rakéta. Nem, én ezt... Régen voltak azok a faltörékosok, ez inkább arra hasonlít számomra. Áttörte, csak főköszönben már megint. Igen, de most gyorsan elsprinteltem odáig, ameddig eljutottál az előtt. Igen, most királyabb arc, hogy mentél. Nem. Bár ez a meghalás effekt eléggé érdekesen néz ki. Hát a tükröz, tehát azt csinálja, hogy van egy bit ugye, ami a tükrözésért felel a memóriába, és akkor azt 0-1-0-1-0-1-0-1-es csinálja, nem egy nagy meló. Azért szeretem, amikor látom, hogy te jössz, mert azt jelenti, hogy még van egy élet, ami kb. Ennyit is ér. Game over. Game over. Szerintem van egy érzés, hogy a képességek nem teszik lehetővé azt, hogy ennél lényegesen tovább jussunk, és amennyire én tudom, a másik pályázat az, mint az első szinte, csak kicsit máshogy vannak elrendeződők, és a harmadik, negyedik pálya az, ami máshogy néz ki, tehát elég kis esélyt látom annak, hogy bármi érdemi dolgot be tudnánk mutatni ezen túl, ami most így felelhető, de szerintem bárcsak. Ja. Command Anniban volt érdekes, hogy senki sem játékra emlékezett, és semmi köze nincsen az Arnold Schwarzenegger filmhez. Igen. Mondjuk a sivatagi környezet eléggé... Adja, de a játékmenet az igazából csak megyek előre és lövök mindenkit, mondjuk ebben a korszakban általában ez volt jellemző. Most is, a csősúterek. Ez is igaz. A Ron Hubbard volt ugye, aki ezen egyszer ezt a Condor 61-es változatnak, és az miatt volt az a játék rendkívül népszerű és híres. Hát meglátjuk, hogy a Tia Chipre mit tudtak kihozni, és akkor két játékossal, mert hát úgy szeretjük. Most melyik vagyok én? Szerintem te vagy. Az te vagy. Megint jókat szórakozom. És akkor itt most csak egy ellenfelem van megint. Na igen, szinte ugyanaz. De itt azért eléggé, ennek jobb a grafikája. Igen, felismerhetőbb meg az, hogy a játékmenet jobb, azt mondja, kiegítjük. Benne az a hülyeség, hogy nem tudsz lefelé lőni? De, mert be tudsz, mert volt ott. Ez az. Mint hogy, mert ha jól emlékszem a... Várj, eltűnt az emberem. Ja, nem, csak fel. Néda. Ezt nem szeretem, hogy így randomból megjelenik valaki. Hát pedig jobb, ha hozzászoksz az életbe, és általában random szoktak megjelenni. A buckák nem fogják fel a töltényeket. Azt nem, de engem igen. Ez biztos, azt gondoltam mondjuk. Keves amúgy a söröknek a számát a kezedben. Hát mert éppen fontos munkát végzek. Ja, ez igaz. És ebben is van gránát, viszont ez tényleg nincsen semmi kézikönyv vagy hasonló. Abban vajon mi lehet? Reméltem, hogy nem taposóak, mert akkor így feldobjuk a napot. Ez kifejezetten sokkal jobb. Nagyobb a sikerélménye. Igen, tehát egy játéknál nem utolsó szempont, hogy jutalmazó és ne csak büntesse az Ikari Warriors-nak, mert minden változat igazából egy büntetés volt. De azért ez respawn folyamatosan, tehát megölöd, akkor egyből újra jön, ha jól látom? Én nem tudom, az Ikarinak a Commodore 64-es változata az teljesen játszható volt. Én szerettem meg ezt is. És nem akarlak megbántani, de mintha az előbb még azt mondtad volna, hogy kimaradt neked. Az NES változatra mondod? Igen, én arra gondoltam. A C64-es az meg volt. Ja.
Nem tudom, figyeled el, hogy halál nélkül. Igen, eddig nagyon profi vagy, tehát látszik, hogy azért szolgáltál is valamennyit a hazának. Az ott egy ágyú, milyen jól néz már ki, ott ficálkol a kis csövével, ficereg, mozog, ficereg, ja nem, az egy ember. Ez egy géppuskálás. Te is így szoktad ráncigálni, amikor ott vagy? A géppuskálás mögött így össze-vissza? Nem, az... Ők nagyon rosszul csinálják a pásztázó tüzet. Azt nem is értem, mert nem lőnek, tehát hiányzik valami. Várjál. Nem tudom. Hoppá. Hát, vagy rajta lövés, lehet ám, hogy csak hátulról volt. De izgalmas, mert szerintem nem állnak föl, fogadni mennek, hogy nem állnak föl, hanem megvárják, amíg oda mész hátuljuk és lelövöd őket. Aha, na most. Ez már így probléma, mert... Olyan aranyos látni, hogy olyan aranyos látni, pont hogy a belakadt. töltények szint váltanak. Kamátod a sörök számát, akkor most már békeporoimra. Na hát kösz. Ez rövid, ez egy Igazi nem korsa. kellett volna berektelni. Hát szerencsét, hogy a sortüzet nem kapod a pofádba rögtön. Valójában nyilván csak szomjas voltam azért. De azért De megoldottad meg, hogy mégis tudjál fogyasztani. Amit nem értek, hogy oké, persze, hogy a flickerelne rendesen, hogyha egyszerre lennénk a képernyőn, meg talán nem is lehet túl egyszerű megoldani, hogy egyszerre, de végig is a két Joy tudja külön olvasni, úgyhogy nem teljesen értem, hogy csinálsz egy olyat egy páratlan körökben, az egyiket rajzolja ki a párosban, a másikat, azt meg van oldva a dolog. Triplázás, nusizni. Várjál, robbolható kör. Kirobbantottad a fákat. Így készül a pálmaolaj. Megdobják kézigránáttal. Hoppá, ez kellemetlen, mert ez hátrafele is lő. Jó, akkor... Ahhoz képest, hogy hátrafele nem lóbálja a fegyverét. Aha, tehát most nyúlcipő üzemmódba kapcsolta és hátra van. Megpróbálok azt a taktikát alkalmazni, hogy inkább elfutok. Hát nem soroznak össze-vissza, azt el kell ismerni. Az animáció az tényleg tök szépen ki van dolgozott. Meg így Ott a vége pedig az a házasztó. nem próbálj gránátot dobni oda. De te meg onnan ki tudod lőni oldalra. Azt hogy? Mert egy ügyes ember vagyok. Hazai pálya, mi? Sarkon lőttek. Így van, Akilausznak vége. De most előrébb haladsz. Igen, most hülyek vagyok. Most már kitakarítottam. Szaladok és kész, engem most nem érdekel semmit. Hát igazából megmutattam, hogy kell csinálni. Így van, eltanultam a technikát és tökéletesítettem. Micsoda pisztoly párbaj. Azaz, tehát... Akkor szemtől szemben nem tudjátok eltalálni egymást, mert oké, hogy a filmekben az ellenfelek általában elég bénák ilyesmiben, de hogy még te is. Megjegyeztek, itt nyírtam ki. Lőjetek már. Nem engedd tovább, hanem ölök meg mindenkit előtte. Hát ez aljasság. Nem engedett. Én bemegyek a házba, engem nem érdekel, hogy ott állnak előtte. Azok már előtte vannak, nem utána. Nesze neked boss harc. Hát miért nem enged tovább? Hát én még kijön megint ehhez, de... Ha. Figyelted, hogy lefutottad? Engedj már tovább! Tovább! Mindig újra jönnek! Most már bezzek tovább enged. Mi volt ebben a logika, hogy... De várj, most felültettem. Nem, tovább engedett. Új, a más színű a zöld. Majd a fű. Az a gránát, azra hagyjon meg ott. Ez mi, ez egy üres pálya, vagy mi? Azt a Froggerbe átmentünk, nem Pont elüttek, ezt hogy... akartam mondani, hogy... De milyen érdekes, hogy milyen kicsik azok az autók. Hát ezek kérlek szépen a lilliputiak, tehát a lilliputiak beálltak az ellenségek közé. A hazárlók fajtáját biztos lilliputiknak. Megmondtam én, hogy a medvék mellett a lilliputiak is elkövetik a bűnözést. És a hazát meg kell védeni a lilliputiaktól. Itt már árok van.
De úgy beletalak, és úgy értelmetlen, hogy a mögül lövöldöz ki, szóval. Beleestem az árokba. Nem. Ez érdekes volt, határozottan. Na, ez mi volt? Nyom még gombot. De itt fejeztük be. Még egy esélyt adjunk azért neki. Ja, itt úgyis megérdemlem, el volt egy kis sikerélmény. Nem érezzük azt, hogy egy darab szart se érünk. Pedig. És nyomják a dudát ilyenkor, hogy mi? Inkább motorhangot akar szerintem. Nem arra van egy kifejezetten az Atari 2006-os egy mondják azt, hogy direkt az Aston 2-es vagy 3-as csatorna, azért motorhangszerű. Engem nem érdekeltek. Szerintem csak így könnyebb, hogy telerakták ezek a hülye kocsikkal, mert nem sok érőek, hogy őszinte legyek. Ja Istenem! Miért nem adás szárnyat? Hogy utolérhetném az anyai vágyat. Ez túl profinak érzem, de hogy ezt szóljam. Ja, megint makkod volt. Milyen lehet a következő pálya? Teljesen más, a fele vigyát, nem is ismerek rá a játékra. Még siótagosabb, még több árokkal. Jó baj. Ja, életet kaptam, de jó vagyok. Hát a traktorok itt is jönnek. A lövedék az direkt olyan színű, mint a sár. Ez nem egy szép húzás, most őszinte leszek. Igen, el is ütnek. De legalább kitaláltak valami vicceset. Ezt elismerem. De mi mindig ezen az oldalon táncolnak, hát ezt nem hiszem. Mindig a jobb oldalon vannak többen. Ezek jobb oldali érzelmi emberek, én úgy érzem. De micsoda változatos árukrendszer. Ennyi erővel valami csodafegyveren is dolgozhattak volna. Tehát ez egy eléggé, nem is tudom, hogy mondjam. Vagy kiképezhették volna a katonáikat, hogy ne egy ember ölje le őket. Meg ne egyesével legyenek azokban az árkokban, tehát itt elég sok dolog van, hogy megfordul nekem is a fejemben, nem megy a kocsi. Hogy átmegy a kocsin a lövedék. Lehet, hogy a gránát kivenni. Óóóóó! Te jössz. Óóóóó! Fám a fák között. Te kellemesebb környezetben vagy mit panaszkodsz? Nálam már csak izé van sár. Mit csinálj, hülyék, egy disznó? A zenébe tök erős, hogy körülbelül egy a 20 másodperc van loopoltatva. Igen. Ez kell voltam. És rakj már köré mindenféle katonákat, hát hogy képzeli? Ez elég elkülönni. Mindig le vannak kerülve. Itt a ház, és itt haltam megint. Engedj már tovább. Ez nem vicces. Hány ház, ez ilyen házbontó, vagy mi a franciának az embernek a... Ez nem tök ismerős. Ez újra zöld. De pont úgy is néz ki, mint a második pálya, így van. Mert ez szerintem az is. Nézd, úgy jönnek a kocsik is. Kapta egy bónusz második pályát. Hát erre vágtam. Itt ha Márióban a másik pályát minden alkalom újra meg kell csinálni, hát gondolj bele, milyen marha izgalmas lenne. Hát ez ugyanaz tényleg. Bele is halok. Mint a Majka panel rengetegben. Mit csináltál? Lelőttek. De miért? Ennyire összezavart a Majka? Az amúgy az a zeneszám, ami a legjobban földékesít, ha meghallom egy telefonon. Tehát, hogy volt egy időszak, hogy minden hülyének az volt a csengő hangja. Mert ők átérezték a mondani valamit. De itt, tehát teszek egy példát, Tarnabodon a gyermekházban jár a roma gyereke mellett a gondozónak is ugyanez volt a csengő hangja. Tehát ez érdekes benne, hogy egyesültünk a Majka belehalokjába. Tehát mikor volt utoljára a történelemben ekkora egyetértés és átfedés? Szerintem nagyon régen. Ezért jaj, te is itt vagy, meg én is. Egy helyen vagyok, hiába játszottam többet. Látod? Nem. Én vagyok. Nekem még volt egy plusz élet. Ja, te meg kaptál plusz életet. Ugye elpazarlom itt volna.
nincs értelme így élni, egy másik pályán vagyok berekedve. Volt az a film az Idétlen időkig, nem tudom, hogy emlékszem, akkor mindig február 2-a volt a Csókának, és ha öngyilkos lett, akkor súlyán született, tehát én nem hozta meg. És ha mindent kívülről tudott, hogy a városban mikor mi történik. Például a film végig az egy szánalmas cucc volt, hogy csajjal össze kellett jönni, és akkor feloldódott az átó. De mindent csinált, megölte a mormotát, már mindenféle módon gyilkos lett. Már elment hedonistába is volt olyan, tehát hogy tudja, kaptam még egy ilyet, ez inkább büntetés. Nem szabadulhatsz. A harmadik pálya lesz újra megint? Én akkor sírva fakadok. Ez az első. Arról volt szó, hogy sírva fakadsz a harmadik, de ez az első pálya, úgyhogy érezd magad megtisztelve. És vajon az első pálya után a második jön, vagy a harmadik? Most én nem lepődnék meg rajta, a 3 után lett egy random generátor, és akkor tudod, valamelyik Mindenhol csak autók lesznek. És a végén bele kell ugrani vízbe, és a faragüket kell átpattogni, és be kell ugrani a lukakba. Érted? Hát mégis az iszapból meg lehet csinálni a lukat. De akartak volna bele egy easter egget végül is, tehát én szeretem az easter eggeket. Vagy kígyót. A kígyók kígyóznak? Hoppá. De még nem is lett nehezebb, tehát egy az egyben ugyanaz. Engem ez akaszt ki. Atyám! Itt vagyok a háznál már megint. Mondom, hogy ez az a ház. Ház. És még van egy életem. Büntes még, gyerünk! És ez a legrosszabb boss ház, mert itt 3 vannak egyfolytában. Ott ugye a lookból kijött az ember, egy kocsi van, meg ilyen hülyeségek vannak csak, tehát... A változatosság gyönyörű. Így van, így van. Bár csak a menza lett van ilyen változatosság. Volt nagyon rossz, nagyon rossz. Meg amit már a konyhások sem mertek haza. Ha hozzáérek az ember, ez meghalok. Hát ez nem egy közelharcos. Én azt mondom, hogy legyen ennyi elég ebből a játékból, és menjünk tovább, és bontsuk még egy sört nekem elfogyott. Nem tudom, te hogy lesz. Én még egész jó. Ez Koncentráció. Ez igazából pont, hogy gyalázatos teljesítmény, főleg tőled. Nagyon szép intro valami, és a zenék nagyon jók benne, ami ez egy hámrú játék. Az Unreal Tournamentet próbálják megcsinálni egy ilyen felülnézetes, rögzítés játék formájával, és ez természetesen még nincsen teljesen kész, de úgy gondoltam, hogy ne hozzad az FPS-eket tudom elképzelni. Itt ki tudod választani, hogy hány játékos legyen benne. Én el nem tudom képzelni, hogy az 5 játékosok hogy működhetnek, de elég nem 2 játékos is. Van a Capture the Flag játékmód, Deathmatch, ez a 2 van, ez a 2. Akkor legyen Deathmatch. Igen. Beginner, ja lehet, hogy akkor izék vannak benne, több sprite van benne, és úgy pick up az random legyen. Ez nem tudom, mit jelent, hogy ezt nem ismerem, és legyen mondjuk minél több pont, 15 flag jó. Kell használni a pályát. Hogy ez pályaválasztásos. Ez nagyon komoly játék. Ez a hámról között a legtöbb az viszonylag kreatív szokott lenni. Legyen ez. Jó. És itt már egyszerre tudunk ketten lenni? Aha. Okay, Hát a első. Az a fegyvered. Egy a rossz, hogy látjuk egymást, innentől kezdve tök egyértelmű, hogy mit fogunk csinálni. Igen, vesztettem értem. Az alapfegyvert fölvettem, de jó. Az mi? Na. Aha, valószínűleg a finálati. Hát nem a legjobb fajta fegyver. Igen, ez a rossz, hogy nem tudom, van-e benne bármi olyasmi, hogy nyertem. Várjál, nézzük meg azt, hogy a több játékos módot nézzük, hogy ez hogy néz ki, változást? 6 játékos, ez mit jelent majd? Lehet, hogy teszbe botokat. És elgondolom. És minden pályának más az eredmény. Akkor lesz ez.
feltűnően csak ketten vagyunk még mindig. Akkor nincsenek botok. Lehet, hogy nincsen elkészítve. Felsorold az egyszereket? Nem. Tehát hülye vagyok az Unreal Tournamenthez. Én egész más világon léptem fel, most én döglöttem meg. Azt mondtam, hogy van egy... hogy is fogalmazzam, mert tehát, ugye ezt remake-nek hívják, amikor egy sokkal összetettebb játékot megpróbálsz elkészíteni egy sokkal gyengébb képességű gépre. Viszont ez olyan szinten kreatív szerint, az én meglátásom szerint, hogy megérdemli azt, hogy jó remake-nek mondjuk. Tehát nem kell az, hogy 3D-s legyen, csak az a rossz, hogy az egyik legfontosabb dolog, hogy nem tudsz fedezékbe vonulni, mert tudod, hogy hol van a másik. Tehát, ez az egy kell kihasználni a pályát. igen. És ja, az elsődleges fegyverrel átlőtt van a falon. És így halkan mondom. Tényleg átlő. Ez egy hiba, amit ki kell dolgozni, ez nem így. Kicsit egyszerűbbé teszi. De a legtöbb játékban a pisztoly amúgy is le van nézve, nem érthetetlenül. Tehát innentől kezdve megérdemli ez a fegyver, hogy komolyabban vegyük. Tényleg van rajta mit javítani. Az ötöd az dicséretes mindenféleképpen. Wolfenstein próbált, volt olyan bolond, aki próbált ilyen 3D-set csinálni, de ez... Nem tudod megcsinálni, tehát a 2006-osan valamire alkalmatnak az a 3D. De ilyen távolban is be tudom lőni, ez hülyeség. Mert a fal se kell hozzá, és meg vagy. Ezért mesterlősz. Esélyt se ad. És felszedem a másik fegyver, de még akkor is ugye tudom használni a fegyvert utoljára. Ez én közvetlenül fegyverben kell. Sokkoló vagy mi ez? Milyen fegyverek voltak az Unreal-ben? Ez egy rögtönölős közelharci fegyver. Volt olyan benne? Azt hiszem igen. Bár én inkább a Quake 3-mal játszom. Ott egy rakétavető. Na, csinálj egy body jumpot. Ha jól emlékszem, én kizárólag a Quake 1-jel játszottam. Az jó régi. Jó, az jó volt. Én nagyon szerettem. Igen, gyakorlatilag ez miatt a legalapabb fegyver a legjobb, meg a mesterlősz puska azok, hogy átvisznek a falon mindkettőt. Hopp, kiírtam magam, mert úgy voltam, hogy egy elítsünk, mert legyünk már kicsit korrektebbek. Nem írjuk meg. Szerelem, mi lenne? Még egyébként a földtöltőt, mert azért nem is figyeltem, hogy utalmak le egyáltalán. Mi a rakétát kétszer nem használjuk? Megölted magad? Nem. De. Igen? De hát háromszor megkötölek rakétával. Nem fel ez a játék. Nem fel ez a játék. És mi akkor egy játék van hátra, ezt tartogattam az egész történetnek a végére, úgyhogy egy apró technikai történés. Ugye ez 7800-as játék, ezért meg kell mindent csereberélnem. Akkor most jön a napfénypontja? Így jó, a napfénypontja következik, amit ezzel a csodálatos fegyverrel kell játszani, amennyire én tudom, te a fegyvereknek azért elég nagy szakértője vagy, és jól is állnak általában a kezedben, bár ez kicsit futurisztikusabb, mint a te Audi-vatú megjelenésed. Ez kérlek szép az Alien Brigade nevű játék. Ez egy szex fénypisztoly, annak az a lényege, hogy ez nem ez a konzol lett tervezve, de viszont visszafele kompatibilis, és a 780-ason is volt pár játék, amivel működik, illetve a 2006-ason egy darab játék, amivel működik, és ez pedig az egyik a 780-as játék, amihez ez való, úgyhogy próbálkozz szétlövöltözni mindenkit a standard képernyőn, nyomsz egy izgalmat, hogy induljon. Ez meg indítsuk el. Az fölment az égbe. Igen. Valami nem jó. És most is?
Aha, pedig az előbb, amikor én próbálkoztam, akkor normálisan csinálta. Most valami hülye, várjál. Persze, amikor teszteltem, akkor működött. Indítsd ezzel a tűzgomba, és akkor hát normális lesz. Talán most. Ja. Valamit eltalált. Talán. Miért érzem azt, hogy össze-vissza megy a lövedék? Ha megy is. Én miért érzem azt, hogy hiába lövök? Nem csinál semmit. Hát nem nagyon. Legalább a tankot lövöm, de semmi. Azt túlsz gondolom. Igen. Hát itt tényleg izgalmas. Na most ugyanezt történik így is, meg így is. Na most próbáljuk meg úgy, hogy csalunk és Igen. beletoljuk. Igen, meghaltunk, tudjuk, hát így elég nehéz eltalálni bármit is. Hát növeljük a fényerőt, hát ha ez valami. Egy szomorú kép, hogy milyen béna hülyék voltunk. És csak a lábunk. Azaz. Ezt nem lehet elvinni. Azaz. Ajjajjajjajjaj! Itt a fénnyel volt probléma. A fénypisztolynak fény kell. Hú, most már annyira profik vagyunk. Az lövedék. Ezt nem gondoltam, hogy ennyire a sötétséget nem szereti. De akkor ez milyen módszert alkalmazhatok? Ezt tényleg csak azt látja, hogy majd hogyha vágom a videót, visszanézem, hogy a frame-enként, amikor így bevillan a kép, akkor vajon csak azok világítanak, ahol vagy nem tudom, hogy a pozícióból ítéli meg, hogy hol van az Ugyebár ebben elvileg van egy ilyen érzékelő, aminek a meghatározott pixel halmaznak kell lennie. Mi ez a gránát? Ez fegyverváltás. Ez a fegyverváltás, nézd meg. Aha. Érdekes. Lefele rántokat, akkor utána meg az előbb gránátokat dobott ennek örömére. Ja. Összefoglalva, hogyha őszintén szeretnénk erről a 4 játékról beszélni, akkor talán a Commandót mondanám a legjobbnak, ugyanis ez volt az a játék, ami talán a legjátszhatóbb volt. Igaz, hogy az első 3 pálya után gyakorlatilag random besorsolgatja a korábbiakat, aztán gondolom nem is számítottak rá, hogy lesz olyan ember egyáltalán, aki addig eljut, úgyhogy rövidre zárták a történetet. Az Ikari Warriors az azért furcsa, mert elég hasonló volt a kettő, tehát le se tagadhatták volna. De kevésbé játszható. Hát rendre kevésbé játszható, és gyakorlatilag pikpak meghalsz, és el nem tudjuk képzelni, hogy van olyan ember egyáltalán, aki végig tudja vinni az első pályát. Egy kicsit hasonlít a Double Dragon, ami szintén ugyanilyen játszatlan volt az Atari 2600-as, abban az a vicces, hogy könyökölni egész végig, és akkor utána eljutsz egy darabig. Illetve beszélnünk kell persze az Unreal Tournamentről, ami mókás volt, de még nem eléggé kidolgozott. nem kiforrott még, persze, tehát látszik, hogy ezzel még lesz rendesen munka kijavítani a hibákat, hogy ne az alapfegyver legyen az egyik leghasználhatóbb, például mert átmegy a lövedék a falon, meg ilyen apróságok. Meg mellette persze ugye, mivel ez nem egy FPS, hát 2006-as nyilván nem is nagyon lehet FPS csinálni, ezért ugye bizonyos elemek hiányoznak belőle, amikor tehát nem tudsz fedezékbe vonulni. A mesterlövész puska az elég pucsán működik, tehát eléggé legyőzhetetlen vagy abban a pillanatban, hogy megszerzed. De ezt még át kell dolgozni. És ott van persze az Alien Brigade, amit a végére hagytuk. Egy csalódás. Csalódás, mert te számítottál valamire? Egy ilyen címmel? Persze, egyértelmű. Még az gyönyörű borítókép is, egyszerűen csodás. Igen. Mert játszhatatlan. Már most én nem tudom eldönteni, hogy
Pisztolya van-e valami? Igen. A pisztolyunk problémás, vagy a játék ennyire Nagyon nincs sokan stoppon? csinálták azt, hogy ha jól emlékszem, hogy a Master Systemnek is volt egy hasonló pisztoly, és azt használták az Atari játékokhoz, mert sokkal megbízhatóbb volt. Ez gyakorlatilag csak egy fényceruza, ami távolságilag működik, úgyhogy ne is várt tőle szerintem túl sokat. És igen, elég megbízhatatlan volt, és tulajdonképpen nem is tudom, hogy mit kellene azzal rengeteg objektumot csinálni, ami a képernyőn mocorog, ugye, mit találtál az Törölni. Azon gondolkozom, hogy volt a régi, na jó, annyira nem régi videójátékok, piacos videójátékok, piacos Nintendo-nál. hogy esetleg abból lehetne megpróbálni. Nem, mert annak egészen más a kiosztása, függetlenül attól, hogy ezt a csatlakozót használták, ami a Nintendo standardját kell használni, azért ez egy Famicom, tehát a nevében is benne van. Én valami nagyon furcsa ellenséges aurát érzek. Én valami rendkívül furcsa aurát érzek. Mire gondolsz? Nem tudom, eddig úgy éreztem, hogy csak a pixelekből árad felék valami ellenségesség, aztán most valami mintha kiterjedt volna a térre. Jézusom! Mi ez, könyörgöm te? Hogy nézel ki? Ha így kellene minősítetett a produkciótok. Úgy gondolod? Erre nem lesz szükségem. Várj, ellenőriznem kell a leiratkozóim számát. Nem is voltak feliratkozóid. Légy barátom, mi a terv? Tanulnak, te is tudod. Micsoda? A legnagyobb kincsed, arra vagyok kíváncsi. A szomszéd szobában babázik éppen, és gyakorlatilag viheted. Nem töltődött. Nagyon jól tudod, hogy miről van szó. Jaj ne, jaj ne, ne, ne. Igen. Szakértői jogfejtés pornójátékokról? Nos hát, kedves kuzin, foglaljon. Ön után kedves. Csak ő után kedves. Ön után csak ön után kedves. Ön után kedves. Kedves kuzidok, tartsanak velünk a következő epizódban is, melyben nem kevesebbet szeretném bemutatni, mint a videójáték történelem legromantikusabb, legforróbb és legszofisztikáltabb alkotásait, melyek bemutatják a nemi reprodukciónak azt a csodálatos folyamatát, melyet hétköznapi nyelven úgy is mondhatunk, hogy a***ás! Wow.